Ez itt a Volvo V60, azaz a 60-as a közepes méretosztálynak a kombi változata, és abból egy T6 AVD, ez azt jelenti, hogy ugyanúgy 2 literes, mint az összes többi, viszont a turbó mellé kompresszort is kap, 310 lóerős, és összkerékhajtású, úgyhogy kifejezetten szerencsé, hogy ilyen jó kis téli időnk van, mert tudtam vele a hóban ökörködni. De nem erről szeretnék most beszélni. Ez a tesztautó kicsit több mint 21 millió forint, hogyha valaki újonnan meg akarja venni. És azért ennyi pénzért már elgondolkoztam rajta, hogy a Volvo-nak van egy ennél egyel nagyobb kombija, a V90, ami ráadásul látványra gyakorlatilag, hát különösen oldalról ugyanígy néz ki, mint ez. Tehát teljesen hasonlóak az arányai, úgyhogy megnéztem, mi a különbség. Kapni mind a kettőt ugyanazzal a felszereltséggel, ugyanazzal a motorral, ugyanazzal a hajtással, de a V90 T6 AVD az majdnem pontosan 5 millió forinttal drágább ennél az autónál. Ezért a pénzért 130 litert kapunk pluszba a csomagtartóban, mert ez itt csak 430 literes. Ezen kívül a V90 2,2 tonnát tud vontatni legfeljebb, ez pedig 1800 alatt, azért 400 kg jelentős különbség, hogyha jachtról vagy lakókocsiról beszélünk például. És amiben még a V90 jobb ennél az autónál, hogy azt családi használatra szánja a Volvo, tehát lehet a hátsó oldalablakokhoz napfényvédőrólót rendelni, illetve a hátsó ülésekhez lehet beépített, kinyitható, becsukható gyereküléseket kérni. Ebben az autóban ez mind nincs. Az összes többi tekintetben a két kocsiban gyakorlatilag ugyanazt kapjuk. Tehát, hogyha valaki nem akar vontatni és nincsen családja, az teljesen fölöslegesen veszi meg 5 millióval drágában a V90-et, hiszen a V60 ugyanazt tudja. Szóval ez egy 21 millió forintos autó, de tudok arra mutatni egy példát, hogy mire bírnak az autógyártók ennyi pénzt elkölteni. Az pedig ez. Én még nem láttam autót, már pedig értelme valószínűleg lehet, ahol ilyen szépen elvezetve és bandázsolva oldják meg az ablakmosó folyadék szélvédőre vezetését. Ráadásul úgy, hogy ez a bandázsolt tömlő egészen az ablaktörő lapátig elmegy, tehát fröcskölés nélkül csak a szélvédőre juttat a mosófolyadékból. Ezek azok a finomságok, amit egy 10 millió forintos autóban még nem találunk meg, de ebben itt vannak. Egy nálam magasabb ember nyitotta ki ezt a motorháztetőt, segítség! Valószínűleg majdnem mindenkinek volt már a kezében androidos telefon, úgyhogy nem fogok azzal sok újat mondani, hogy ezeknek a kezelése borzasztó egyszerű. Az ember oda nyúl, jobbra lép, balra lép, és akkor ott vannak mindenféle programok, vagy applikációk, amiket használhat. Vannak widgetek, amikor mondjuk például a zenelejátszónak van egy külön kis ablak, ahol már kezelhetem, és nem kell, hogy belelépjek. És hogyha valami mélyebb menübeállításba akarok menni, akkor pedig belépek, és akkor beállítom azt a mélyebb menübeállítást. Az az érdekes, hogy a Volvo nem gondolkozott túl sokat a dolgon, lemásolták ezt. Van egy központi kijelző, hogyha ezt megnyomom, akkor még segít is, hogy mit tudok vele csinálni, és kiírja, hogy miket lehet vele megtenni. Szóval a lényeg az, hogy léphetek egyik oldalra, és akkor néhány albeállítást, például a fogyasztásmérést ott tudom előhívni, ami egyébként a főképernyőn van, tehát a főképernyő mutatja meg, de itt tudom előhívni. Vagy léphetek a másik irányba, itt pedig kicsi widgetek vannak, például itt tudom bekapcsolni a head-up displayt, és a beállítását is itt tudom elindítani, ami után itt magam előtt a kormányon beállítgatom. Sőt, ugyanígy működik, mint egy telefon, a visszalépés is, van egy központi gomb, amivel visszalépek az alaphelyzetbe, vagy fentről lehúzva, pont mint egy telefonon, itt vannak a beállítások, vagy hogyha valamilyen üzenete van az autónak, például az, hogy elfolyt az ablakmosó folyadék, akkor azt itt el tudom olvasni. Első pillantásra bonyolultnak tűnhet, hogy mindent érintéssel kell vezérelni, mert külön kapcsolója csak egy-két dolognak van itt alul, de valójában annyira könnyen tanulható, hiszen már magát az alaprendszert ismerjük a telefonunkról, hogy nem okoz gondot az együttélés vele. Sőt, mivel svéd gyártóról van szó, arra is figyeltek, hogy kesztyűben is működjön. A telefonom ezt nem tudja. Szóval a V60 T6 AVD alapvetően egy drága autó olyan embereknek, akik meg tudják finanszírozni ezt a havonta 2-3-400 ezer forintot, amiben mondjuk a leasingje kerülhet. Ez nyilvánvalóan nem én vagyok. Ami nekem viszont mégis nagyon-nagyon-nagyon tetszett benne, hogy
Nem a híválkodás elsősorban a célja, amikor ezt a pénzt elkölti és megpróbálja éreztetni a benne ülőkkel, hogy ez egy drága autó. Nem elsősorban a rongyrázásra költötték ezt a pénzt a Volvónál, hanem arra, hogy borzasztó emberléptékű otthonos legyen. Lehet, hogy ez csak az én lelki világom, de nekem iszonyúan bejön ez az autó, és nagyon-nagyon jól érzem magam benne már pár nap után is, és bár nyilvánvalóan nem valószínű, hogy valaha is ilyet fog tudni venni, pláne ugyannan, simán el tudnám képzelni, hogy veszek ilyet ugyannan.